Üdülőövezeti ingatlan eladó Miskolc-Tapolcán csendes helyen 8 millió forintos irányáron. A 682 négyzetméteres belterületi, hétvégi házas övezetben található ingatlan az ingatlan nyilvántartásban kivett udvarként és egyéb épületként szerepel, tulajdonosai hétvégi házként használták. A csendes, nyugodt, de mégis frekventált helyen elhelyezkedő déli fekvésű ingatlan 20 négyzetméteres szobanappaliként használt helyiséggel és egy 8 négyzetméteres nyári konyhával, valamint egy 1 négyzetméteres mosdóhelyiséggel rendelkezik. Az épülethez tartozik egy déli fekvésű, napsütötte, 6 négyzetméteres, fedett, tujákkal szegélyezett terasz is, mely kellemes, természetközeli kikapcsolódásra ad lehetőséget. Az épület acélszerkezetbe illesztett betonelemekből épült 1973-ban, a nyári konyha és a mosdó OSB lapokból készült. A tető felújított, de az épületet nem szigetelték. Bármilyen elektromos fűtőtesttel vagy akár klímával befűthető, mivel az áramellátás biztosított. Gázvezeték 50 méteren belül, a Párhuzamos utcában található. A vezetékes víz az udvaron, a terasz melletti kerti csapon érhető el. A csapadékvíz összegyűjtése egy a terasz alatti esővízgyűjtőben megoldott, mellyel a kert locsolható, így a telek akár hobbikertészkedésre is kiváló. A telek 20%-os mértékben, 4,5 méter magas üdülőépülettel, azaz nem lakóházzal építhető be. Gyalogosan a buszmegálló 10-15 percre található, néhol kissé meredek úton. Autóval aszfaltos úton, majd murvás és földúton közelíthető meg. A földút zúzott kővel való burkolása ütemezésre került. Az ingatlan irányára 8 millió forint, tehermentes, bútorozottan azonnal birtokba vehető. Aki biztos nyaralási szállás lehetőséget, vagy hosszabb távú befektetést keres, annak ajánlom az ingatlan megvásárlását, mivel az ellipszum élmény és strandfürdő, a barlangfürdő és a csónakázó tó közelében található, könnyen elérhető több étterem, cukrászda, fagyizó, bérelhető rollerek, kerékpárút, parkoló. Felújítást követően akár romantikus szálláshelyként is üzemeltethető.